Szeretettel köszöntjük kedves nézőinket, ez itt a Galileo Webcast.hu, hát mondjuk így rendkívüli adása. Valójában egy fél napunk állt rendelkezésre megszervezni ezt a közvetítést. Ahogy kinéz, egy valamiféle rendkívülinek beharangozott esemény előtt állunk. A pontos idő itt jelenleg 19 óra 57 perc, elvileg 3 perc múlva kezdődik valami. Mi arra vállalkozunk, hogy magyar kommentárral, mondjuk szakkommentárral végig kísérjük az eseményt. Nem csak tükörfordításra gondolunk, hanem kommentálásra, illetve háttérinfók szolgáltatására. Jó magam, Tepliczky István vagyok. Bemutatnám a virtuális stúdió 2 résztvevőjét, akik messze-messze távol a Skype rendszer, mondjuk így távolság áthidaló megoldásán keresztül csatlakoznak be. Előre is elnézést kérünk, ha ebből kifolyólag mindenféle ilyen technikainak tűnő, meg egyeztetésnek, meg egymás szavába vágásnak tűnő jelenségek lehetnek. Az egyik mikrofonnál, az egyik számítógépnél Vizi Pál Gábor. Üdvözlöm a kedves hallgatókat, nézőket. Mellette pedig dr. Lukács Béla. Ilyen adásban vagyunk. Akit látunk fel, és a Wolf Simon, óceanográfus. Aki valami furcsa baktériumokat talált egy kaliforniai tóban. Amennyit ebben a pillanatban tudunk, hogy ezek a furcsa baktériumok több arzént és kevesebb foszfort használnak. Hallottok minket, ugye? Igen. A szokásos baktériumok, és ezért lehet, hogy ezek egy eltérő életet testesítenek meg. Na most ugye az idegen égitesteken eltérő életnek kell lennie, mint itt. Más a hőmérséklet, más az elemösszetétel, és így tovább. Ha a Földön... of what this could mean to us on practical and also a bit more esoteric levels. I'd like to introduce to you today the bacteria in the GFAJ dashboard. Focuses on the origin and evolution of life, distribution of life. These are not little potatoes. They are a microbe that... Azt hallgatjuk, hogy ők mit mondanak. Utána pedig azért majd kommentáljuk természetesen nézőknek. But it's doing something extraordinary. And so we'll talk about that. But first, let's find out where this microbe is from. We're looking at a map of Mono Lake, California. It's in northern California and east of the Sierras, just outside of Yosemite National Park. It's a very interesting environment, and we're gonna take a look at that. If we could please roll that footage. Mono Lake is 3 times the salt of seawater. A pH of 10, it's basic, like bleach. And it's got very high levels of arsenic. And it's teeming with life. So the seemingly inhospitable environment teems with life. Bacteria, algae, and brine shrimp, and is a major stop on their way through the United States. Mit jelenthet ez az eltérés, amit észrevett? So let me tell you a little bit about how we did this. So if you want to look for an organism that can substitute one element for another,
Most mondja azt, hogy a normál elemgyakoriság mellett hidrogén, oxigén, stb. Nevű életet ismerünk. És az arzén az 5. vagy a 6. az élőlényekben, pontosabban a foszfor, és ezek a baktériumok inkább arzént használnak, mint foszfort. Tehát ez egy... And actually, the fact of this chemical similarity, and there's other things I'd be happy to discuss at length with folks, but that chemical similarity lends insight into something that arsenic is Asztrobiológiai, illetve planetológiai összefüggésben próbálja vizsgálni ezt a jelenséget, amire mi számítottunk is. De ezek földi baktériumok természetesen, ne értsük félre, csak minthogyha a Földön egy másik módja is lenne az életnek. If we took that mud and we gave it in a laboratory environment that was rich in everything else it needed, sugar, vitamins, not that bad for us. And De itt we valami added no különlegesség van, valami szabálytalan. very high dose of phosphorus. There's a double whammy. This is not an experiment that most people Igen, Ránézünk a but it was driven by térképre. my question. Is there a microbe on Earth Észak-Kaliforniában van egy tó, úgy hívják, constituents? And so what did we find? We found that not only did this microbe cope or deal with the toxicity, we might say, with Hát nem nagyon közlekedik a környékével. and that was amazing. Skype Nothing kapcsolat should have pillanatra grown. elromlott. Put your plant in the dark. It doesn't grow. So something grew. But now we wanted to find out what was happening. So we measured the insides of the cells. We took the cells and we measured the total arsenic concentration inside the cells. It was taking up this A arsenic. That's tónak unusual. nincs Then we lefolyása. found that the arsenic Tehát was a associated tóban az elemösszetétel with a band az of genomic DNA. lehet teljesen más, mint máshol. És valamiért ebben a tóban olyan baktériumok élnek, amik több arzént és kevesebb foszfort építenek be. kezdtek ennek a dolognak járni természetesen. Így van, ennek ő kezdett utána járni. Azaz felése volt Simon óceanográfus. Igen, és valami olyan talált, hogy a foszfor egy részét arzénnal helyettesítik ezek a baktériumok. Na most ez azért meglepő, mert a sejtekben lévő DNS-ben a foszfornak központi szerepe van. Ha ahelyett arzént használnak, akkor az egy másik fajta bakteriális élet. Hogyha laboratóriumi környezetben kezdjük el vizsgálni, akkor ott létre lehet hozni ezt az elemgyakoriságot, de a normál természetettől eltérő, azért ez nem lehet teljesen kísérletileg fölépíteni egy teljes környezetet, ahol egy élővilág kialakulhat, körbe ezt akarja mondani. Mit is találtunk? Egy olyan baktériumot, ami először azt hitték, hogy valami túlságosan valami sötétben keresgélnek. Azt hitték, hogy valami elromlott, hogy lehetett ebben ennyi arzén. De speciálisan az arzén a DNS-hez van hozzákötve. Ami a normális körülmények között foszforral építené föl a molekuláit. Most próbálkoznak azon gondolkozni, hogy a kémiai környezet lehet ennek az oka? Tehát, hogy csak egyszerűen belekerült azért, mert ott mondjuk több az arzén. Hát mert ez egy lefolyás nélküli tó, amiben egészen más lehet az elemgyakoriság, mint más. Mert hogy egyébként a foszfornak több nagyságrendel nagyobb az előfordulása, mint az arzénnak. Tehát ha arzénból kéne építkeznünk nekünk, akkor erre igen kellemetlen lenne, mert
viszonylag nagy lenne belőle a hiány. Igen, alig van a Földön arzén. Most itt éppen a ilyen aminoszalakat DNS felépítést próbálnak modellezni. Arra kell figyelni, hogy az élőlényekben, a földi élőlényekben két alapvető vegyület van. Az egyik a fehérjék, és a másik a DNS vagy az aminosav. Most a foszfor az a fehérjékhez nem nagyon kell, de a DNS-hez kell. Egy olyan élet, amelyikben arzén helyettesíti a foszfort a DNS-ben, az nem olyan, mint amihez eddig hozzászoktunk a Földön. And in fact, phosphorus-based fertilizers are one of the pillars of the green revolution. So phosphorus is limiting in a lot of different ecosystems, and it's limiting for the reasons that Felisa described. Tovább kinyitni ezt a kutatási ajtót az egész univerzumra, mert ezek a jelenségek igazolják azt, hogy igen, eltérő alapokon is létezhet élet. Mit lehetne még találni? So if we go on to the next one, because phosphorus is limiting and everything needs it, it often turns out also that when phosphorus leaks out of systems, like out of agricultural fields or out of cities or such, it functions as a pollutant. Elnézést, csak közben megkérdezem a kollégákat, hogy hallatszunk? Igen, semmi gond nincsen. Én voltam egy kicsit túlhangos. Phosphorus is necessary to have massive algal blooms that lead to the greening of lakes like this and eutrophication. So phosphorus is a big issue for sustainability. Így van. Tehát erre az azért hegyezik, de most kezdi el mondani, hogy mi másra lehet még használni, és éppen most jön egy James Elson nevű professzor, aki már is mondja, csak figyelek rá. Now, if we go on to the next slide, we can also start to talk about, well, where does this phosphorus come from that we use in fertilizer? Well, it comes from just a few places around Earth. It comes from mines of phosphorite deposits that were built up over tens of and hundreds of millions of years by biological processes. These mines are located in just a few countries around the world. The United States has phosphorus reserves in Florida and North Carolina that are rapidly being depleted because of fertilizer consumption. Morocco has major phosphorus reserves, as does China, but the distribution of this resource is relatively scarce around our planet. And so because of this geographic distribution and because of the burgeoning demand for fertilizer, határolva kevés van abban a tóban és a környéken. Arzén viszont van. Igen. És akkor a baktérium arzént használ foszfor helyett. Ezek egyébként hasonlóak, csak nem azok. Csak hogy a foszfor az alapvető a DNS fölépítésében, a DNS pedig az egyik alapvető vegyülete az életnek. Tehát itt fogtak egy életet, ami más, mint amit megszoktunk. Most ha ilyent foghattak, akkor már foghattak másmilyent is, és lehet valahol egy idegen bolygón olyan, amire mi nem is gondoltunk. Pláne lehet olyan, amire gondoltunk is. Ugye a pollutánt az azt jelenti, hogy egy olyan anyag, amelyik ugye beszemeteli a levegőt, itt ez esetben a foszfor, az egyik főszereplő. Arról beszél, hogy több százmillió év evolúció idő volt állítólag arra, hogy egészen másképpen működjön. Jó, hát egyes baktériumok nagyon régiek. Magyarán ezen az egy helyen a foszfor ritka, szűkös. Arzén viszont van. Ezt most éppen James Elser professzor mondja, aki az arizonai
állami egyetemen van. Ami talán planetológiában a világ legjobb egyeteme, tehát az idegenbolygókat ők ismerik. Már amennyire bárki is mondom, Felicia, hát pontosabban ők úgy írják, hogy Felicia, Wolfe, egy óceanográfus, W-vel Wolf, mint hogyha ugye farkas lenne, de Wolfe, kötőjel Simon. My next 3 minutes will be successful if I convey to you folks why it's an exceptional result. És ő találta vagy dolgozta föl ezt a különleges baktériumot, a különleges tóban. Ami a későbbiekben lesz, az teljesen nyilvánvaló, hogy az, hiszen van több másik meghívott. Az egyik Steve Benner, aki biológus, ő a Jet Propulsion Laboratóriumnak a Titán csoportjában van, a másik pedig Pamela Conrad hölgy, aki ének a Marson foglalkozik, tehát az az ő fő témája. Nyilván nem véletlenül vannak ott, és erre egy kicsit később kerül sor. Tehát az egy dolog, hogy az arzénos részt most kivesézték, de hát teljesen egyértelmű, hogy nyilván a többi szereplő is mindjárt megszólal. A Titánon egy pillanat. Most azokról fognak beszélni, milyen elemekből épülhet fel az élet, kérdezi. Ahogy ma ismerjük, azt úgy nagyjából ismerik, de most ez meglepő, mert ez speciál eltérő volt az idáiaktól. Lett ez a ilyen PR udvariasságban jelenleg. De erre egyébként senki és most szólítják meg Dr. Stephen Benner, aki nem más, mint a Titán teamnek a tagja. Most jön a Titán vonulat. Nagyon sok időt töltött el az életében avval, hogy a Titán biológiáját, lehetséges biológiáját figyelje. And of course, these are compounds that have been studied in model form. This specific arsenate DNA has actually never been isolated, but there are compounds that are similar to it. Different kinds of atoms, but still carbon, oxygen, arsenic, oxygen, carbon linkages. And so we know that they're relatively unstable. They fall apart with half-lives measured in the order of minutes, conveniently. And so when you try to put them into a DNA molecule, right, and then you put it under stress, they fall apart, and then of course your biological system says, oh my God, I've just destroyed my molecule, I got to go back again. Most arról beszél, hogy megdöbbentő az, hogy ha van olyan környezet, ahol ha egy picivel több arzén van, akkor az élethez elkezd alkalmazkodni. És akkor összedugták a fejüket az asztrobiológus, a geológus és az itt előbb említett szakmák, és elgondolkoznak azon, hogy milyen is az élet, mi is egyáltalán az élet, hogyan is alakulhat ez. Lehet, hogy a kivételek azért kivételesek, mert az adottságok adják azokat a kivételeket, tehát az evolúció kitermeli. És elővesz valamit a zsebéből. Egy közönséges láncot. Azt mondja, hogy igen, erősen össze vannak kötődve. Mutat egyet, amelyik szét van nyílva, egy olyan láncot. So we remember all this old chemistry, and we don't believe it. And that's what you're going to see a lot of people say. Új láncszem elemekből, hogyha ez a lánc felnyílik valami miatt, és kicseréljük, illetve beillesztjük ebbe az egyébként meglevő eredeti láncba, And of course, when we can go into great details about what experiments you might do in the future to explore this, but what police has akkor elmagyarázza, hogy a szokásos elemek közül egy másik elem keletkezik, illetve lép be,
akkor gyakorlatilag a meglevő láncba beépülve az gyengébb láncszemként, úgymond a leggyengébb láncszemként egyébként elengedődne, és akkor vége a DNS-nek. Ez nagyon sokszor megtörténik. Míg addig gondolom ezt fogja mondani, amint egyszer csak egy olyan alkalmas szerkezet téved oda, amelyik valamennyire tartósabb lesz. Vagy ha az egész láncot kicseréljük az új láncszemekkel. Like Titan, which is at minus 290 degrees Fahrenheit, so it's a cold environment. In fact, you might very well want to have the increased reactivity of arsenate in that environment just to get the reactions that you want to have in biopolymer. Két úton lehetséges az életben egy ilyen, az, hogy valamiből, hogyha valamilyen életfeltételek ugye megváltoznak, illetve valamiből más típusú gyakoriság van, mint az általánosan megszokott. Emlékeinkben ugye az a kémia van, amit általában az iskolában megtanulunk, gondolom erre akar kitérni, tehát van egyfajta kémiai rendszer a fejünkben. De van egy olyan eset, amelyik abszolút kivételes, akkor a kivétel ugye elkezdi erősíteni a szabályt, és egy új valamilyen dolog fog ugye keletkezni, ami nagyon hasznos, jól hasznosítható arra, hogy megfigyeljék az eseményeket. Ami ugye hőmérséklet függő lehet, hogyha például a hőmérséklet az eltérő, mint amit általában megszoktunk, akkor egy másik típusú, másik hőmérséklethez való kémia lesz. Így van. Ez az, amiről dr. Lukács Béla délelőtt tájékoztatta a médiát. My role in the astrobiology spectrum is to think about how we might predict the habitability of environments off the Earth. Most azt kezdi mondani, amiről beszéltünk, ez a bizonyos hideg kémia, hogy egy bizonyos struktúra, ami a Földön stabil, az egyáltalán nem lesz stabil, például a titánon. Ami túl hideg. Annak, ami a Földön stabil. A Földnek, igen. Itt kivételes dolgokról beszéltünk, de lehetnek olyan helyszínek nyilván, ahol ez az általános. És hát valószínűleg éppen ezért van ugye a NASA-nak az asztrobiológiai programja, hogy ilyennel foglalkozzon. So what is really interesting about this result is if you can make a biomolecule that has substitutions in it, the properties have to change as a function of new constituents. So it opens up a whole new line of questioning. What might those changes be? What do they portend for the evolution of that chemistry? What do they mean about the environment? And by the same token, we might learn something new about habitable environments by understanding how organisms that are there adapt to the presence of new or limited chemical constituents. With respect to space exploration, this is a very interesting result again, because the implication is that we still don't know everything there is to know about what might make a habitable environment on another planet or a satellite of another planet. We have to increasingly broaden our perspective. So perhaps arsenic is not an essential component of habitability for life. Most váltottak át Pamela Konrádra. Állítólag a mi streamünk az lemaradásban. Igen, úgy néz ki, hogy kicsit lemaradásban lehettek. A hölgy beszél már nálunk elég régóta. Valahogy mi akkor se tudjuk ezt előbb mondani, tehát csak elmondani, hogy Pamela Konrád egy asztrobiológus, aki a NASA-nál dolgozik, és 2009-ben írt egy papert, azaz egy ilyen jelentést a geológiai összefüggésekről, amely az életet befolyásolhatja a Marson. Ami az életet befolyásolja a Marson.
But what I'll say is that kind of openness to questions is part of what I want. I hope that the work of myself and my team that produced this. But I want to really reiterate it. It's not about arsenic, and this isn't about Mono Lake. It's about thinking about life in a planetary context. Az elképzelés arról szól, hogy a környezetnek van egy eltérő kémiája, mint amit mi ismerünk, és ő pontosan azt vizsgálja, hogy az az eltérő kémiájú környezet az élet szempontjából milyen szerepet játszhat. Azaz hogyan nyilvánvalóan ugye befolyásolja az evolúció során, vagy a lehetséges elképzelt evolúció során az életet. A Marson nem nagyon különbözik a kémiai környezet a Földtől, de azért különbözik, és például a felszínen kevesebb a víz. Tehát más az elemösszetétel. Ugyanakkor továbbra sem tudunk mindent ennek a bolygónak ugye a környezetéről. Hát mert a Mars kutatási programok azok eléggé lelassultak. Már azt nagyjából tudják, hogy mi lenne hasznos, minek lenne jövője. Gyakorlatilag jól érezhető, hogy az amerikai néphez beszél. Tehát azt említette, hogy neki van elképzelése arról, konkrétan végig nem mondja ebben a bejelentésben. És most visszakapta fel is a szót már. Ő kifejezetten a kivételek érdeklik az életformákban. Ő az igazi okokra kíváncsi, hogy miért van ez így. Amikor olyan kérdések nyílnak ki, illetve hát ugye nyitott kérdések maradnak, akkor azt természetesen el kell rajta gondolkozni, és mégpedig az élet kérdéseit kell átgondolni. És akkor vissza kell hozni az elvonatkoztatásokat. És most mai napon biztosabban, hogy az arzénnak a szerepe az várhatóan az életnek a szempontjából érdekes lehet a továbbiakban is. És ismét ilyen amerikai PR mond, hogy ki kell nyitni az ajtókat erre a kérdésre. Az ajtókat ki kell nyitni, de ahhoz kétség nem fér, hogy a foszfor az legalább 10.000-szer gyakoribb elem, mint az arszén a világ mindenségben. Tehát ha az élet választhat, hogy melyiket használja, akkor a foszfort használja, csak ha éppen valamiért ott nincs foszfor, akkor használ helyette arszén. Most ugye sok olyan életformát mutattak, ahol a helyén van a foszfor, azaz a jól ismert helyén. Hát gyakorlatilag mindegyik ilyen az egyetlen tavi baktériummal szemben, amit a Felisa-ról magyarán a kozmikus elemgyakoriság és az élőlény gyakoriság nagyjából arányban van egymással, tehát a kozmikus életgyakoriság az hasonló arányban van. Az a icike-picike, a hatalmas, nagyméretű élőlény mennyiségből, ez az ő általa vizsgált baktérium, tehát több nagyságrendel ritkábban, de mégis képes alkalmazni azt az elemet, amelyik a foszfor hiányában a foszfor kémiailag helyettesíteni tudja, és ő nem pusztul bele, hanem alkalmazza, mint pótlást, mint hogy mondjam, pótkereket alkalmazza. Igen, na mostan két lehetőség van, és hát most gratulálnak nekik. És most jön a kérdések és válaszok. And we can speculate a little bit about, can be very difficult. We can speculate